Na, sziasztok, Máté vagyok, és itt van velünk Dani. Na és most mit csinálunk? Metin. 2. Ott veszт, majd a leírásban. 2. Elfagy. Ja. Mondjad. Dani az fejlődni fog. Én meg nem tudom. Foci. Gyere, focizzunk. Na, gyere, üssünk fakaput. Oké. Pro baby. Ott van 2 fakapu, gyere, gyere, gyere. Anyád, leesett az FPS-em. Hol vagy? Jössz? Fakapok azok mire jók? Jönnek belőle jó cuccok. Igen, kezdtek a átütő, a crit, meg a zöld ital. Ha ez se dob semmit, én felpofozom. Esküszöm. Figyelj meg, nem dob semmit. Fú, találjam meg, hogy hol laksz. Gyere, üssünk még Keresünk Metin. Ott van egy csomó, de most hagyjad. Ja, és itt meg vannak sokszorozva a Metinek. Igen, ezért rossz, hogy rám esett. Mi? Metin. De miért van leesve az FPS-em? Nem tudom, én is kicsit laggolok. Én most befagytam! Na, most visszajött. Én is. Kisebb akadás. Aha. Te is befagytál? Ja. Jó, Nem én a szerpe. No, hallod? Itt vannak a kákák, szedjed, ami kell neked. Anyád! Szedjed. De ne az egészet szedjed. Tudom, de... Szedj az egészet. Kartforgatás Mit kézi, az kell kell. Kartforgatás. Áll is az enyém. Kurva szállat. Odaadom. Oké, M4-es, nagyod. Várjál. Keresked. Húzd be azt a szart. Úgy, kösz. Keressünk. Nekem izé kell lélek. Milyen lélek? Spirituális. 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 Az aura KK, bazd meg. Aura. Spirituális. Az van odaírva. Jó van, de nem az a neve. Spirituális. Fegyverzet! Na, az az enyém. Nekem nem kell, hanem... Nincs aura kákád. Nincs. Nekem már pés. Mit kéne csinálni? Nem tudom, nekem itt nincsen semmi olyan. Én fejlődök mappegyem. Kapok legalább. De amúgy ez szerver bemutató lenne, nem? Elvileg igen. Besegített. Besegítettem. Hát kicsit. Nem is kaptál semmit. Hallod? Igen. Gyerek nagyban nem veszi fel a pénztárcát, meg a Rubin dobozt. Na, akkor itt a sorsom. Jövök. Hehe. Na. Milyen kákát kapok? Kartforgatagás. Yeah! Ez nem kell. Ezt ide. Anyas. Tehelykönyvre. Egy KK és M5-ös mi a szarom. Na, és például más metinen nincs ilyen. Egymás mellett pár méterre. Ez az enyém. Én mondtam. Ez nem ér. De én. Én nem megyek.